Hozzá, te közel vagy hozzánk, Uram. Köszönjük, hogy ez a hitnek a beszéde, Uram, ami kijelenti azt, hogy nincs semmilyen távolság, se térben, se idővel Isten és az ember között. Köszönjük, Jézus, hogy benned újra egy élet minden, és ez lepleződik le, Uram, minden kis akadály eltávozik ebből. Hálát adunk te neked ezért. Köszönjük neked, Uram, hogy te tőle vagyunk tanítva, hogy te tanítasz minnyájunkat, te inspirálsz minnyájunkat. Drága Szentlélek, hálát adunk neked, hogy a te családod vagyunk, a te gyermekeid, a te testvéreid vagyunk, és add minnyájunknak a bölcsessége, a kijelentésnek a szellemét, a te megismerésedben. Köszönöm, hogy ez az örök élet, hogy téged megismerjük, de a te megismerésed által bővölködünk a te kegyelmedben, bővölködünk a te békességedben, halleluja. Köszönjük, Uram, hogy ez jellemzi a te evangéliumodat, a kegyelem és a békesség, halleluja. Hogyha téged ismerünk, Uram, akkor a kegyelem és a békesség árad belőlünk, és Uram, hálát adok te neked. Köszönjük, hogy a békesség Istenem megrontja a sátánt a lábaitól hamar, halleluja. Uram, dicsérünk téged ezért. Köszönjük, Uram, hogy a te győzelmedben járunk, Jézus. Uram, a te nekünk tulajdonított győzelmedben, te vívtel a csatát, és mivel csak veled örömedezünk, halleluja. Uram, dicsérlek téged, és kérlek téged ez a mai estéhez is, adjál mindjárt a kijelentésnek a szellemét, a bölcsességednek a szellemét, a leleplezésednek a szellemét, Uram, hogy téged jobban megismerjük, Jézus. A Jézus nevében. Ámen. Ámen.